Sziasztok! Köszöntelek a csatornámon, Attila Taró. Ebben a videóban egy klasszikus válasz, egy paklit típusú jóslást fogok csinálni, ahol igazán neked annyi dolgod van, hogy el kell döntened azt, hogy melyik paklit választod. Tehát a képernyőn láthattál 3 virág szimbólumot, az egyik az a rózsa, a másik az a zinnia, vagy papírrózsa, igazán sokféle neve van Magyarországon, attól függ, melyik régióba megyünk, valamint a fehér lilium. Tehát annyi a dolgot, hogy hogy válasz közülük, ez lesz a rózsa, ez lesz a zinnia, és ez pedig a liliumnak a paklia. Ha lehet, hogy néhányatok már előre eldöntötte, amikor ránézett a képernyőre. Lehet, hogy több szimbólum is vonz. Ha több szimbólum is vonz, akkor lehet, hogy mindkettőben van valamilyen üzenet, amit igazán meg kell hallgatnod. De lássunk is hozzá, és természetesen lent a leírásban megtalálod az időbélyeget. De először is a rózsával fogjuk kezdeni, ahol az egyeseknek a Szófia kártya jött ki. Tehát ez a Szófia kártya, ez az isteni terv, a bölcsesség és a belső intelligenciának alapja, valamint amikor minden úgymond isteni időzítés szerint működik. Tehát itt, amikor ez alap kijön, akkor a felső, az angyalok, az univerzum úgymond próbál téged egy bizonyos irányba üstökélni, hogy ebbe az irányba, ezen az úton kell tovább haladni. Jelezheti azt is, hogy igazán már a jó úton vagy. Lehet, hogy ezt még nem látod, tehát ez még azt mondod, hogy dehogy is, de a jó úton vagy, ez a kártya megjeleníti azt a motívumot. Valamint nagyon fontos az, hogy figyelj oda a belső megérzéseidre, az intuíciódra, mert igazán van valamilyen isteni terv, ami működik, aminek az univerzumnak van valami célja veled, amikor ez a lap kijön. Ez lehet, hogy a karrier területén, lehet, hogy a párkapcsolatok területén. Ami fontos itt, hogy nem feltétlenül kell teljesen megérteni, hogy mi miért történik, azt majd később megfogod. Az első lapja a kirakásodnak az a kardokásza. A kardokásza, mint minden ász, valamilyen új kezdetet, új fejezetet hoz az életünkbe. Ez az ászoknak az alapvető témája. Ez valami olyan kezdet, ami mentálisan nagyon stimuláló lehet az életünkbe. Ez egy olyan projekt, ami mentálisan izgalmas, egy új állás, egy új vállalkozás, egy új kapcsolat, ahol igazán egy hullámhosszon vagy az emberekkel. De ez a lap a megvilágosodásnak is a lapja, tehát az igazságé, tehát lehet, hogy az igazság kiderül, lehet, hogy valamire sikerül rájönnöd, az, hogy mi is a te hosszú távú célod, jelentheti akár egy tisztázó megbeszélést, beszélgetést, tárgyalást, interjút, bármit. De ugyancsak a győzelemnek és a sikernek is a lapja az áttörésé. A következő lapja a kirakásodnak az a botok 3-as, ami a kezdeti sikereknek a lapja, amikor megszőtted a tervedet, és látod, hogy ez a terv működik. Például karrier területén lehet, hogy állást akarsz változtatni, és akkor ez jelzi azt, hogy ez sikeres lesz ez a változtatás, mert már hívnak interjúra, lehet, hogy már meg is kapod az ajánlatot, te vagy az, aki győztesként kerül ki. Ha egy új projektbe, egy vállalkozásba kezdtél, vagy kezdesz bele, akkor ez alapjelzi azt, hogy megjelennek az első sikerek, az első kliensek, az első rendelések. Néhányatok lehet, hogy egy nemzetközi területen dolgozik, vagy nemzetközi szinten próbál terjeszkedni, mert alapvetően ez a terjeszkedés a növekedésnek a lapja. Kapcsolatok területén
Ha kijön, ha egyedülálló vagy, akkor jelzi azt, hogy nem feltétlenül keresel kapcsolatot, hanem élvezed a szabadságodat. Valamint egy meglévő kapcsolatban jelzi azt, hogy a kapcsolat túlesett a kezdeti nehézségeken, és látod, hogy ez a kapcsolat működik, és tervezgetsz, hogy mi a következő lépés ebben a kapcsolatban. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végső kimeneteled előtte, ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát. És ne felejtkezz el kommentelni sem, nagyon mindig érdekel az, hogy hogyan rezonál ez a kirakás, és melyiket választottad. Hát a következő lapja a kirakásodnak az a torony, ami igazán arról szól, hogy itt van valami felismerés, van valami hirtelen bekövetkező változás az életünkbe, ami teljesen felfordítja azt, és amit eddig stabilnak hittünk, az összeomlik. Tehát ez igazán általában egy olyan helyzetből szabadít ki minket, amiben nem láttuk a kiutat, vagy lehet, hogy egy döntést nem hoztunk meg, és az univerzum az, aki meghozza ezt a döntést. Tehát a torony az mindig felszabadít, kellemetlen, de felszabadít, mert valami új dolgot, megvilágosodást hoz. Ez igazán lehet egy olyan élmény, amikor kiderül, hogy miért nehéz társat találnod, de segít neked abban, hogy felismerd. Néhányatoknak lehet, hogy egy kapcsolat végét jelzi, vagy egy kapcsolat teljes átalakulását. A karrierben jelenthet valamilyen összeomlást, vagy egy cég, egy üzletnek az összeomlását, munkahely elvesztését, de akár egy átszervezést is, amikor ugye teljesen átszervezik a céget, és alapvetően, ha bármi is ez a hirtelen bekövetkező változás, neked pozitív kimenetele lesz, mert ugye a kardok ásza az jelzi azt, hogy itt valami győzelem, valami siker jön, aztán a botok 3-as pedig a kezdeti sikereket jelzik. Tehát bármi is ez a torony, bármennyire is kellemetlen lehet, mindenképpen valamilyen új kezdetet, győzelmet hoz. Aztán a pakli alján az érmék ásza van, hát ez is ugye az ász, az mindig az új kezdetek. Ez mindenképpen lehet pénzügyi területen valamilyen új kezdet, egy új állás, egy új projekt, egy befektetési tanács, de akár egy új kapcsolat is lehet. Mert ugye az érmék ászának a témája az, hogy ez egy arany lehetőség, amit meg kell ragadni, és hosszú távon stabilitást, bőséget fog az életünkbe behozni, ha odafigyelünk rá. Tehát nagyon fontos az, hogy gondozd ezt az új dolgot. Aztán ebből a pakliból pedig a biztonság jött ki, ami ugye jelzi azt, hogy a jövőbe tekintesz, a jövőre tervezel, hosszú távú karrier, megtakarítás, befektetés, vagyon, és nagyon jól tudod kezelni a pénzt. Tehát alapvetően bármi is ez a változás, láthatod, hogy itt hosszú távú stabilitásról van szó, valamint biztonságról, tehát én úgy látom, hogy itt jól fogsz kijönni ebből a hirtelen bekövetkezendő, meglepetésszerű változásból. Igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek. Aztán a zinnia, a 2-es paklinak pedig az orákulum kártyából a 31-es jött ki, a miért. Tehát ez alapvetően arról szól, hogy próbálsz valamilyen választ találni az életedbe valamire, ami történt. És állandóan azt kérdezed, hogy miért. Lehet azt kérdezed, hogy miért történik ez veled, miért sikerült valamit elérni, miért nem sikerült valamit elérni. Tehát valamire választ keresel igazán, az a legfőbb téma. Tehát van valami válasz, ami hiányzik az életedből. Persze lehet, hogy tanulsz is, mert ugye ez a könyv jelzi azt, hogy itt ugye valamilyen tanulási folyamaton mész keresztül, de alapvetően valamire választ keresel, ez a legfőbb témád.
Az első lapja a kirakásodnak az a kiegyenlítődés, ami igazán a védelemnek a kártyája, a gyógyulásé, tehát itt valamiből sikerül felgyógyulni, lehet itt ezzel kapcsolatos az, hogy miért velem történnek ezek a dolgok, amik megtörténnek. Valamint ugye a kiegyenlítődés az jelzi azt, hogy mindened megvan, benned van az összes képesség, bármi ahhoz, hogy elérd azt, amit szeretnél. Nagyon fontos, hogy az arany középutat választ ezen, tehát nem menj bele semmilyen hülyeségbe, hanem még ha lassabban is történik ez a fejlődés, inkább a nehezebbet választ, mint a könnyű. Tehát igazán az üzenete mögött, hogy egyik napról a másikra kell haladni magyarán, és türelmesnek kell lenni. Aztán a következő lap az a halál kártyája, ami alapvetően egy nagy-nagy átalakulásról szól, egy nagy-nagy változásról, amikor az életünknek egy fejezete lezárult, és egy másik kezdődik el. Tehát ez a lezárás, ez egy természetes vége valaminek, lehet egy kapcsolat vége, lehet egy állás vége, egy karrier vége, vagy átalakulása. Tehát itt ami fontos itt, hogy valami teljesen átalakul. És néhányatoknál lehet, hogy ez a kérdés, hogy miért történik, miért ért véget, stb. Ez ehhez kapcsolódik. Ezt az átalakulást, ezt a változást nagyon sokféleképpen meg lehet közelíteni. Van, aki várja, van, aki izgatott, van, aki fél tőle, van, aki harcol ellene. Tehát nagyon fontos, hogy próbáld elfogadni, mert ha sokat harcolsz ellene, akkor az nehezebbe teszi. Tehát állandóan csak azt kérdezed, hogy miért, akkor az lehet, hogy nem fogadod el ezt a változást. A következő lapja a kirakásodnak az a botok 9-es. A botok 9-es az a megfáradt, megsebzett katonának a szimbóluma. Olyan valakit jelképez, aki nagyon sok csatán, nagyon sok problémán, nehézségen esett át az életébe. És nagyon bele van fáradva ezekbe, tehát itt igazán nagyon jelzi azt, amikor valaki próbál valamit feladni. És itt igazán ez a lapnak az legfőbb üzenete az, hogy nem szabad feladni. Folytatni kell a harcot, mert egyszerűen már nagyon közel van az, amit szeretnél elérni. Tehát itt látszik a halálkártyán is, hogy a háttérben a nap már felkel. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azzal mindenképpen jelzett, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. És ne felejtsd el a kommentekről se, írd be azt, hogy hogyan rezonált, melyiket választottad, de folytassuk is. Tehát a pakli alján a kardok 2-es van. A kardok 2-es az általában jelzi a bizonytalanságot, a döntésképtelenséget, amikor valamilyen válaszút előtt vagyunk, valami közül választani kell, és nehezünkre esik, mert oda-vissza hezitálunk. Aztán ennél a lapnál nagyon fontos az, hogy fókuszálj a belső hangodra, a megérzéseidre, mert mélyen igazán tudod azt, hogy mi a választás. Az is fontos, hogy lehet, hogy valami harmadik lehetőséget kell figyelembe venni. Aztán ebből a pakliból pedig az új terveknek alapja jött ki, ami igazán a termékenységnek a kártyája, amikor valami új jön, kreativitás, újraszületés, valaminek a forrása, megtakarítás, és amikor valami nagyon jól működik. Tehát alapvetően itt bármi is ért véget az életedbe, ez szerintem arra kényszerít téged, még ha kérdezed is, hogy miért, hogy valamilyen új terveket szőj. Tehát ez lehet kreatív, lehet, hogy ezáltal újjászületsz, de jelzi azt, hogy ez hosszú távon stabilitást, bőséget, boldogságot fog hozni az életedbe. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.
Tehát a harmadik pakli, a lilium, nektek a cigánykártyával kezdjük, ahol neked az első lap az a tolvaj kártyája. Tehát ez a tolvaj, ez elég sok mindent jelenthet. Az alapvető témája az valaminek az elvesztése, valaki, aki félre akar minket vezetni, valaki, aki igazán csaló, valaki, aki el akar venni tőlünk valamit. Tehát ez lehet fizikailag, lehet átvitt értelembe. Mert ugye általában ez a kártya a veszteséget, azt, amikor valaki nem őszinte velünk, tehát jelentheti azt, hogy valaki teljesen ellopja az energiádat. Valaki teljesen, valaki megpróbál téged félrevezetni, vagy valaki ellopja a bizalmadat. Tehát ez általában egy figyelmeztető kártya, mert jelzi azt, hogy valamit meg kell védened, ami értékes a számodra. Tehát természetesen lehet ugye csalás, félrevezetés, valami, amit elvesznek, ellopnak tőled, ez lehet fizikálisan valamilyen tárgy, pénz, az időd, az élvezetek, a béke, bármi. De az is lehet, hogy valaki titokban csinál valamit a hátad mögött, tehát valaki, aki a hátunk mögött oson, vagy a hátunk mögött próbál valamit csinálni. Tehát nagyon fontos az, hogy próbáld megvédeni azt, ami van. Vagy az is lehet ugye, hogy valahol a pénz úgymond elszivárog, hogyha a pénzügyi területen nézzük. Lehet, hogy van valaki, aki igazán egy csaló a munkahelyen, aki olyan dolgokat csinál, ami jogilag nem megfelelő, tehát nem a törvény szerint cselekszik. Jelenthet valamilyen olyan költséget, ami hirtelen jön fel, amire igazán nem számítasz. De néhányatoknál ez igazán azt is jelentheti, hogy alul értékelitek magatokat, mert lehet, hogy sokkal kevesebb pénzt kaptok a fizetésként, mint amit megérdemeltek, és igazán ilyen értelemben van lopás tőletek. Tehát valaki úgymond az idődet ellopja. De az is lehet, hogy túl sokat adsz valamibe. Lehet, hogy túlságosan kiégsz a sok munkától. Aztán nagyon fontos itt, hogy ugye figyelj oda arra, hogy ne lopjanak el tőled bármit, pénzt vagy ötletet, valamint próbáld elkerülni a kockázatos üzleteket, a szerződéseket, amik nem vagy biztos benne, hogy igazán legálisak. Figyelj oda a költségeidre, mert lehet, hogy itt ugye valaki próbál valamit ellopni, és igazán bármilyen apró jelre mindenképpen figyelj oda. Tehát a kapcsolatok területén pedig, hát ugye itt is jelenti azt, hogy valami érzelmileg kiesett az egyensúlyból. Tehát lehet valaki, aki nem őszinte, aki ugye lehet félrelép, titkokat is jelezhet ilyen szempontból, vagy ellopja az energiádat, a megbecsülésedet. Tehát igazán abban az esetben is ez a kártya arra próbál ösztökélni, hogy legyen őszinte beszélgetésed ezzel a személlyel, és bíz a megérzéseidbe. Hogyha valami nem tűnik jónak, akkor valószínűleg nem az. Az első lapja ennek a kirakásnak a kardok királynője. Tehát a kardok királynője, ez egy udvari lap, így lehet a te energiád, egy másik személyé, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez a királynőről azt kell tudnunk, hogy a királynő nagyon okos, nagyon bölcs, logikus, és nehéz őt félrevezetni, tehát ilyen szempontból szerintem tudja egyensúlyozni ezt a tolvaj energiát, bármit jelent is ez a tolvaj a te életedbe. Valamint a kardok királynője az ugye nagyon sok mindenen átesett, csaláson, félrevezetésen, és nehéz őt félrevezetni. És a tisztánlátásról is szól. Tehát itt jelenteti azt, hogy
néhányatoknak igazán sikerül felismerni azt, hogy mi is ez a tolvaj energia. A következő lapja a kirakásodnak az a kardok királya. Tehát a kardok királya az ugyancsak udvari kártya, így lehet egy személy, a te energiád, vagy a kártya általános energiája. Tehát ez igazán egy nagyon megbízható szeméről beszél, mert ugye a kardok királya az őszinte, a kardok királya az megbízható, hűséges. Tehát alapvetően itt lehet két vezető, itt lehet két személy. Nagyon érdekes, hogy mind a kettő egy irányba néz, a jövőbe, tehát nem feltétlenül vissza. Itt lehet, hogy valami befektetésről is van szó, mert ugye az érmék királya az nagyon jól tudja forgatni a pénzt, nagyon jó üzletember. De nézzük meg, hogy mi lesz ennek a kirakásnak a végkimenetele, de előtte ne felejts el lájkolni, megosztani, valamint feliratkozni, azzal mindenképpen jelzed, hogy ez a kirakás segített, és te is segítesz nekem abban, hogy növeljem a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson az üzenet, különösen azokhoz, akiknek szüksége van rá. Neked ez csak egy gombnyomásba kerül, úgyhogy remélem már meg is nyomtad mind a like és a feliratkozás gombokat, és ne felejtkezz el a kommentekről se, hogyan rezonál ez a kirakás az életedre vonatkozólag, valamint melyik paklit választottad. Tehát a következő lapja a kirakásodnak az a kardok apródja, ami igazán arra szólít fel, hogy légy éber, mert ez az éberségnek a lapja, ami itt ennél a tolvaj energiánál nagyon fontos, tehát légy éber, légy kíváncsi, és figyelj oda az apró részletekre, valamint légy résen, légy észnél, mert ugye ez egy nagyon okos apród, úgymond. Figyelj oda a részletekre egy szerződésnél is. Aztán ez jelenthet akár pletykát, jelenthet kémkedést, tehát ugye a kémkedés, az, hogy itt valaki sunnyog, az nagyon-nagyon benne van ezekbe a lapokba, amikor valaki nem őszinte. Aztán ugye lehet, hogy valaki a hátad mögött pletykál, úgymond, vagy valamit a hátad mögött csinál. Ami fontos itt, akár lehet, hogy valami hír, amire vársz, ami késedelmet okoz, de itt igazán alapvetően ezek a lapok arra próbálnak ösztökélni, hogy légy résen, mert valaki nem őszinte veled. Aztán a pakli alján a kiegyenlítődés kártyája jelenik meg, ami alapvetően jelzi azt, hogy védve vagy, mert ez az angyal az egyik védőkártyáknak az jelképe, a gyógyulást is jelképezi, valamint az, hogy igazán megvan minden képességeid, minden tehetséged ahhoz, hogy elérj, amit szeretnél, de ez az arany középútról szól. Tehát ez a lap általában azt jelzi, hogy ne menj bele semmi olyan dologba, ami nem ami igazán ezt a gyors meggazdagodás hozza, vagy ami túlságosan, ami nem tűnik őszintének. Mert ugye az arany középút az, amikor nem esünk túlzásokba, tehát ha valami, amikor igenis azt választjuk, hogy lassan, de biztosan haladunk előre. Tehát ez lehet egy kapcsolat, lehet egy üzlet, lehet bármi. Tehát ha valami túl jónak tűnik ahhoz, hogy igaz legyen, akkor valószínűleg az, és légy résen. Aztán hát ebből a pakliból pedig a vonzás jött ki, amikor próbálsz valamit bevonzani, manifestálni, az intenciót is jelzi, a fókuszt, az, hogy valamilyen van valami célod, valaminek az elengedése, és a prosperitás, amikor minden jól működik. Tehát itt lehet, hogy valaki a vonzást próbálja ellopni, tehát két személy közötti kapcsolatot próbál úgymond ellopni. Valaki a gazdasági vagy vagyoni téren próbál valamit ellopni. Ami igazán fontos itt az, hogy nem menj bele semmilyen őrültségbe, semmibe, ami nem valóságosnak tűnik, vagy túl jónak tűnik, és légy résen. Hát igazán ennyi van számotokra, remélem, hogy ez a kirakás segített, és újra üdvözölhetlek.